főnek házat, víznek medrecemnek tájat, szögnek deszkát, napnak földet, s világosságot a zöldnek. Adok minden kőnek házat, víznek medrecemnek tájat, szögnek deszkát, napnak földet, s világosságot a zöldnek. És amíg a napon fölmegy, adok párnát, adok ágyat, könnyű röptöt a madárnak, adok minden kőnek házat, víznek medrecemnek tájat, szögnek deszkát, napnak földet, s világosságot a zöldnek. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeink, kedves barátaink, sok szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit Gyenes Diáson. Az elmúlt percekben a Trio akusztikus zenekart hallhatták, tőlük az Osztogató című dalt. Sipos Dávid, Vadkert Imre és Zsabka Attila a színpadon, akik az elkövetkező órában velünk lesznek, és a zenei kíséretet fogják adni. És nagy tisztelettel köszöntöm és mutatom be, bár úgy láttam az elmúlt percekben nagyon sokan ismerik Böröcki Mihály költőt. Az ő kötetének, Túringató verses kötetnek a bemutatója fog megtörténni az elkövetkező percekben. Én Gót Imre vagyok, én leszek az esnek a házigazdája, és közvetítem önök fel, hogy mit látnak és hallanak. Most megkérném akkor Böröcki Mihályt, hogy pár mondattal köszöntse önöket. Kedves vendégek, nagyon szépen köszönöm Gyenes Diás önkormányzatának a lehetőséget, az önzetlen segítséget. Köszönöm zenész barátaimnak a pótolhatatlan közreműködést, alpolgármester úrnak a házigazda szerepét és a versek értő tolmácsolását. Szalóki Jenőnek a szívből jött előszót, szerkesztnőmnek, a feleségemnek a rengeteg munkát, és az íródeák kötethez írt előszót, amit én végül is ő lelő szónak érzek. És most jöjjön a Balaton, az örök tó, versekkel és dalokkal. Először is azt hiszem, ha jól tudom, Zsabka Virág és Zsabka Zsófi fog énekelni nekünk a Tóringató kötetből. Ehhez hozzátartozik, hogy ez a kötet tavaly jelent meg a Balatonról, és amikor megjelent, itt volt Zsabka Attila a családjával, és a Zsófi megkért engem, hogyha dedikálok egy könyvet az ő számára, akkor megzenésít egy verset. Hát halljuk. Zsófi, Virág, legyetek szívesek. És ő a kisebbik Zsófi, a nagyobbik pedig Virág. Mm.
szinte fél, s megnyugodni képtelen, a partatlan védtelen. Csupa szín és csupa dal, föltámad és belehal. Csupa szín és csupa dal, föltámad és belehal. Zsabka Virág és Zsabka Zsófit hallották. Pár gondolatot szeretnék mondani a kötetről és Misiről, aki már 1970 óta jár a Balatonra, és azóta a Balatonnak a szerelmese. Nagyon megszerette Keszthelyt, Fenékpusztát, Gyenesdiást, és jó pár éve már itt él közöttünk. Nem olyan régen még 16 verses kötete volt, idén jelent meg a 17. Íródeák címmel, és ezekből 9 verses kötet itt született Gyenesdiáson, ami bizonyítja, hogy jó ihletet kapott tőlünk, megérinti a táj, a környezet, a Balaton, az a légkör, ami uralkodik, ami körbevesz bennünket. Úgyhogy akik itt vannak a piacon, szeretném megkérni őket, hogy egy órára üljenek le hozzánk közén, kapcsolódjanak ki, engedje el mindenki a világnak a rohanó zaját, és csak a versekre figyeljen és hallgassa. Meggyőződésem, hogy nem véletlenül történnek a dolgok. Már szerettük volna februárban, Misinek a születésnapján bemutatni egyszer a verses kötetet, hogy az ismert okok miatt nem sikerült. Szerettük volna áprilisban és a költészet napján, még akkor sem lehetett. Most a harmadik nekifutásra sikerül. Biztos vagyok benne, hogy a jó Isten nem véletlenül akarta így. Ugye mi kérünk tőle dolgokat, ő meg tudja, hogy mire van szükségünk. Biztos azért ezt a napot jelölte ki, hogy itt lehessünk a Balatonnak a közelségében. Nekem jobbra, önöknek balra, hogyha elnéznek, hogy ott található a Balaton. Ami, hogyha én csak egy egyszerű mezeire ember ránézek, az jut eszembe, hogy 20 000 évvel ezelőtt az utolsó jégkorszakban alakult ki. De egy költő tollából milyen fantasztikus gondolatok születnek és jönnek ki a papírra, csak csodálkozva figyeltem én is, amikor a verses kötetet olvastam. Misi úgy fogalmazott, hogy soha nem tudjuk leírni, amit gondolunk, de mindig újra és újra megpróbáljuk magunkat leírni más formában. Abból a lélekből dolgozunk, ami van. Ezt a Balatonnak a közelsége, a víztükör, a nád, egy-egy felhő, egy-egy hegy, egy tanúhegy, mind-mind szebbnél szebb verseket szült a tollából. Kérem, fogadják őket szeretettel. Át is adnám a mikrofont, mindjárt két vers következik tőle. Túlölelés és nyárság. Egyfajta hitvallás a Balatonról, szerelemről, a Balaton szerelemről. Hát... Azt nem tudom, hogy én ölelem a Balatont, vagy a Balaton ölel engem, de azt hiszem inkább az utóbbi. Erről is írtam a versemet, ezt a versemet. Tó ölelés. Egy bolond víz a csábos Balaton. Nagy szerelmet locsok, fecseg a kedves. És ezer ajak hív a habokon a teljesülhetetlen szerelemhez. Egy lengyenő, az Istenek tava, ártatlanul az ég kékjébe bámul, és elakad a felhőraj szava, míg kilocsan az árva csönd a tájból. Van annyi színe, annyi dallama, egy ölelésbe százszor belehalna. A kielégülés szűz illata, s a beteljesülés örök nyugalma. Nyár van, meleg, barnaság, jókedv, a versem, a Balaton partján, nyárság. A nyármelegnek van simogatása, és áttizzik a bőrön, mint a mágia. A lángja pörköl, álma öreg barna, a napsugarat ujjai közt tartja. A végtelemből ide leső kék szem,
ott pupillázik egy égboltnyi kéken, és vele pihek földszintig lenyomva a levegőnek minden kis atomja. A Balaton egy óceánnyi minta, a víz lefőrring, mint az óra inga, egy hullám lassú táncot lejt a csönde, és izik a nap ártatlan örömmel. És ezt most a zenész barátaim jönnek. Igen, zene következik a Szirombontás című dala trió együttestől. Újra kékel az ég, daltól a hangos a rét, napszínű fátyla alatt nyílnak a fénysugarak, pattan a rügy, hova nő, zöld örökös csoda ő. Pattan a rügy a sziron, lágy keze álmaimon, nézi az utcai nép, hajlataim, ami szép, távoli színkoszorú, s oly gyönyörű szomorú. Újra, ha kékel az ég, daltól a hangos a rét, napszínű fátyla alatt nyílnak a fénysugarak. Házigazdám, alpolgármester úr, mondaná el kettő verset a kötetből. Köszönöm szépen. Előtte hadd reklámozzam egy picit Genesdiást, nem tudom mennyire ismerik településünket. A 17. század közepe óta vagyunk a térképen, kezdetben főleg szőlőhegyeinknek, köszönhetően halászainknak, majd idővel egyre többen lettünk, úgyhogy napjainkra már 4200 a település lélekszáma. Ezzel a Balatonpart és Zala megye legnagyobb községének számítunk. Ha körbenéznek, nagyon sok becsületes, tisztességes szakemberrel találkoznak, nyugodtan forduljanak hozzájuk, szakmájuk legjobb tudói, de nagyon jól állunk államtitkárokban, miniszterekben, olimpiai bajnokokban, akik kötődnek hozzánk, és az egyfőre jutó költők számában is. Éppen ezért az elmúlt években több antológiát jelentettünk meg, és a harmadik után megkerestek engem Cseh Jánosék, hogy a szomszédjukban lakik egy srác, aki nagyon jó verseket ír. Igaz, hogy Szombathelyi, de hát itt lakik Genesdiáson, megjelenhetne az ő kötete is az antológiában. Hát persze, mondom, az a lényeg, hogy kötődjön valahogyan a településhez, biztos, ami biztos genesdiási érzelmeket szólaltasson meg a versébe. Ugye a bevezetőmben mondtam, hogy 9 verses kötet itt született, de én akkor még nem tudtam, hogy ki ez a fiatal ember, csak kaptam egy e-mailt, és az ő levele előtt már elolvastam 5 helyi költőnek a versét, akik mind-mind mély érzelmeket szólaltattak meg rímbe szedve. Mikor elkezdtem olvasni az ő versét, és úgy teljesen más világba csöppentem. Azt vettem észre, hogy önkéntelenül elkezd járni a lábam, a kezem
szívem elkezd dobolni, ütemre, ritmusra, életre kelnek a versek. És először nem értettem, hogy mi ez az érzés, hogy miért kezd a lábam, kezem önálló életre kelni, de most, hogy itt hallgatom a triót, láttam a zsapkalányokat, azt hiszem érthető, mindenki elfogadja a szükséget, hogy ezek a versek életre kelnek, megszólítanak bennünket, és önálló életet élnek. És ettől jók ezek a versek szerintem, hogy egyszer, mikor elolvasom, akkor ilyen hangulatom lesz tőle, aztán egy másmilyen, ha süt a nap, akkor vidámságot látok, ha beborul esetleg, akkor lehet, hogy szomorúbban olvasom. Én most két verset kaptam, igen, az Ezerarcú Balatonról szól, az első a Balatoniak, a második pedig a Balatoni vihar címet viseli. Háromszor-négyszer is elolvastam őket, és mindig más-más ritmus jött ki belőle. Kíváncsi vagyok most, hogyan fog sikerülni, mit fog átadni önöknek ez a vers, így mikrofonon és a távolság segítségével. Tehát a Balatoni akt. Alszik a tél, s vele alszik a szél. Szárra szal, a szalva remeg a levél. Őrzi a víztava hűs erejét, s ring Balatonja, s a nő csoda szép. Alszik a part, vele alszik a nád, őrzi a nyár örökölt moraját. Hattyú evez, kacsarai menekül, s eldiderész a fa mesztelenül. S lúra kaptadva a nap delején, megiramolva patakzik a fény. Jó, és akkor odalapozok a másik vershez. Ez pedig a Balatoni vihar. Ugye mi, akik itt élünk, ismerjük a Balatonnak a szép arcát, és azt is, hogy pillanatok alatt mennyire veszélyessé tud válni. Hogyan néz ki ez egy versben? Zöld, szürke hullám, csatakos harag. Prüszköl, hörög, mint prédáján a vad. A felhők tépet rojtja hadba ér, saját hurkába tekerül a szél. És csapzott fővel szaggatja az ég, a villámajzott, hörgő hangszerét, s úgy reng a víz a szakadt ösztönön, mint óceánból kitépett özön, s egy őrült nászt ül túl a haragon, a vihar ölében a Balaton. Lehet így is mondani, igaz, hogy milyen nagy vihar tud lenni a Balatonon, főleg a vitorlázók tudják. Ugye talán ezért is a mai napra tettük, most van a kék szallag, úgyhogy minden összevág. Jó, és akkor, ha jól láttam, ismét egy kis zene fog következni. Fogódzó a dal címe a trió együttestől. Csak azt tudtam, hogy langyos lesz a por, a mesztélában dallamot dalol. Csak azt tudtam, hogy könnyű záporok, s útja után majd újra fény ragyog. Csak azt tudtam, hogy várom a nyarat, a sárga ízű szalma szálakat. Csak azt tudtam, hogy gyönyörű a nap, ahogy a lándám lábnyomába csap. Csak azt tudtam, hogy mindenben hiszel, sem lesz vége soha semmire. Csak azt nem tudtam, akit cipelek, még mindig ugyanad a kis gyerek. Sárga ízű szalma szállatom.
csak azt tudtam, hogy gyönyörű a nap, ahogy napáltám lábnyomába csak. Nagyon szépen köszönjük, hát ez volt az egyik kedvenc versünk maga a triónak. Egy igazi nyári hangulatos dalocska. Köszönjük a költőnek, hogy megszületett ez a csodás szerzemény. Jó, mi pedig a trió együttesnek köszönjük az adaptációt. Ismét Misi következik. Hadd áruljam erről, nem tudom hányan tudják, hogy pápa mellett Vaszaron született és ott nevelkedett, és hogy mondja, kiolvasta az egész falusi könyvtárat. Olyan emberek között nőtt fel, akik ízesen beszélnek. Úgy magyarázza ezt, hogy nem volt benne móka, csak őszinte és tiszta szó. És ezt az egyszerű embereknek a beszédét, magyarázatát próbálja újra elmesélni nekünk. Fogadják két versét akkor a költő tolmácsolásában. Imad Jenesi Kőbányához és a Balatonbáj. Akik nem jártak, még érdemes megnézni ezt a tájsebet, magában ragadó az ereje, hogy ott áll a szikla. Igen, az ember azt hinné, hogy Jenesdiáson csak a Balaton van. Van egy kőből vájt Balaton is. És erről írtam verset, megdöbbent, amikor először láttam, még a barátaimat is, akik most a itt zenélnek mögöttem, elvittem oda. 2-3-ból. Ima a Jenesi kőbányához. Most torka mélyén alszik a gödör, mint félbe hagyott, hasított gyönyör. Fönt gyökerükbe markolnak a fák, míg megbozzongva néz alá az ág. A törzsek kérge hallja oda fönt, ahogy veszettként szűkül lent a csönd. S vén halott kövek őzik szerteszét, a csákányok és gépek vadneszét, és őrült liftként jár a pillanat, míg felszökik és újra leszalad. Egy imádkozó, döbbent néma kegy, a bút felejtő összehegett hegy, s ott térdelnek a zöld oltár előtt az élve hagyott minisztráns fenyők. S a nagyjuk fölött madárrajúzát, megbámulni a hegy teátrumát. Hát a Balaton az báj, öröm, gyönyörűség. Erről született ez a versem, Balaton báj. Ilyen tó nincs több a világon. Olyan szépséges, mint az álom. Mintha az íze tűzzel égne, hogy fölröppenhessen az égbe. Van szíve, ami neked dobban. Van lelke, ami titkon csobban. Szoknyás fehér nép, színek szépe, a világegyetem szirénye, és kívánatos lágy ölében albérletét eseng az éden. Az íze zamata is áldott, hegyek levében borba mártott, uralkodó, a nap királya, megmámorít az aurája egy nő, aki úgy súg szerelmet, hogy beszéli a magyar nyelvet. Köszönjük szépen! Minisztráns fenyők alatt fiatal fenyőkre gondoltál? Ugye mindig irodalom órán érdekelt, hogy vajon a költő mire gondolt, és a magyar tanárok is mindig ezt kérdezik. Honnan tudtam volna, mire gondolt a költő, mikor azt a pár sort írtad? Hadd kérdezzem meg, most hadd használjam ki ezt a lehetőséget. Mire gondoltam, amikor ezt írtam? Imádom a Balatont. Az aurája két kőhajításnyira van az ablakomtól, és mindig érzem. Igen, úgy tudom, egy öbölt is ugye örökbefogadtatok, rendezitek, és nagyon szerettek horgászni, de erre még a versek végén úgyis visszatérünk, lesz két vers. Viszont, ha jól látom, akkor ismét zenekar fog következni a Zene Vágta című dallal. Hallgassuk őket szeretettel. Most hát ez a vágta igazából nem az a lóháton való vágta, hanem
olykor, mikor az ember, mert nyilván szereti mindenki a bort. Jó bort, igaz? Most hát picivel többet fogyaszt az ember úgy hazafele, így akkor vágtára kap az aszfalton, a porban, az árokban. És hát jön a következő vers, a vágta. Az én utamon nincsen átok, mert tőledik a vadvirágok. Kicsit göröngyös gírbe gurba, de rajt maradt az Isten ujja, de rajt maradt az Isten ujja. Én jó kedvemben azon járok, szeret a por, a víz, az árok. A teste kövér éles durva, de talomat a szél is fújja, de talomat a szél is fújja. Utamon nincsen átok, mert öledik a vadvirágok. Kicsit göröngyös gírbe gurba, te rajt maradt az Isten ujja, te rajt maradt az Isten ujja. Ez a nagy út azért kellett, hogy azon jöhess karom mellett, hogy megússzam a vágtát élve, ne figyelj az út szegélyre. Az én utamon nincsen átok, eltőledik a vadvirágok. A teste kövérű éles durva, te rajt maradt az Isten ujja, te rajt maradt az Isten ujja. Köszönjük szépen! Igen, köszönjük szépen Trió zenekarnak is, és hogyha szóba került a bor, hát büszkén és örömmel ajánlom figyelmükbe a Gyenesdiási borokat. Ugye említettem, hogy a 17. századtól kezdve boráról, szőlészeti műveléséről volt híres Gyenesdiás és a halászatáról. Itt a piacon is több helyen tudnak fogyasztani majd az est után finom borokat. Rádi pincészetnél megkóstolhatják például a Gyenesdiás borát is, amit a képviselőtestület annak választott, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy önöknek is fog ízleni. És két vers következik. Előre bocsátom, ugye én, hogyha szomorú vagyok, azt mondom, szomorú vagyok, nem tudok tőle megszabadulni. Az első versben, Misi, figyeljék meg, hogyan oldja meg azt, hogy a szomorúságtól nem tud megszabadulni. Nyárszünet a címe a versnek. Július 12. délre jár, vagy harangkondulástól fél a nyár, de jó pár napja arrébb költözött, és céltévesztve máshol lődörög. A ború, mint a vetett mag, ki kell. Az ég terítve van felhőivel, és össze-vissza pötyög az eső, a jó, a kedv szunyókál, nem bújik elő. Fáradt tüdővel lélegzik a föld, a szürke minden picilés betölt. Az utca üres, emberek sehol, pirosra vált a bioszemafor. A rossz kedv járja labirintusát, a boldogság nem vált ma új ruhát, az Isten fázik, s csillagok taván, ott idereg a gumimatracán. Ugye? Kinek jutna eszébe, hogy a rossz kedv járja labirintusát, ki talál ki belőle? Ugye? A másik pedig a vízhangról szól, itt talán a csend, ami a legvégén megfogott. A napnak erre más a fénye, mintha az Isten kézzel érne a Balaton zöld homlokához, mintha valamit tetten érnél. Egy sziromittas, gyönge mély ér ilyen szeliden a virághoz. Egy nagy tekintet fölle lebben, hogy a csönd ring egyre szebben. A nap kinyújtózik a lángból, s már alig-alig venni észre, hogy gyorsul a víz szívverése, s az aj kimarad a világból. Jó, ugye az aj kimarad a világból. Tehát. Jönnek ezek a gondolatok? Sokat kell rajtuk gondolkodni, sokat csiszolsz egy-egy mondatot?
Hát, hogyha a vizet nézem, ott ülök a tóparton, vagy a halom a Balaton, hát nem nagyon kell sokat gondolkodni, bennem van. Tulajdonképpen azt szoktam mondani, hogy van az ember agyában egy kapu, amit ha ki tudok nyitni, és oda beléphetek, akkor nincsen gondom. Akkor minden jön magától. Ennyi. Köszönjük a segítséget, és akkor ismét egy kis zene fog következni a Dűlő Uta Trió együttestől. Egy csodás vers a gyerekkorról, a vers címe Dűlő Út. Sose látott gondot, és senki nem volt, aki nekem rontott. A tűrő utak lábikráiban, az ujjam elérte a vad galambot, az ágak közül lehozta a lombot, de nem mondták, az út végén mi van. Bár jó apám, ki megjárta a frontot, bár tudta, amit soha ki nem mondott, hogy Sáros az a dűlő út fia. És akkor, mivel a Balaton 9 kötetnyi verset iklette Misit, ugye nagyon sokféle dolgot látott, vett észre, most egy kis gasztronómia fog következni. Akik visszajáró vendégei Gyenes Diásnak, ők tudják, hogy júniusban szokott lenni nálunk a Keszeg Fesztivál. Itt tőlünk balra nagyon finom ponthalászlét tudnak venni, tehát ponty is szóba kerül, és a halászlé is. Hátuk mögött pedig, ahol a rétes süti az Aranka nénő, nagyon finom aranyszínű keszeget tud sütni, érdemes tőle megkérdezni a titkát. Mivel itt mi Nyugat-Balatonban összes település igyekszünk összefogni, hogy minél több időt töltsenek önök itt jó érzéssel itt, októberben pedig Szigligeten szokott lenni Süllőfesztivál, az is nagyon finom balatoni hal, ha tehetik, jöjjenek vissza és érezzék magukat jól itt a Nyugat-Balaton medencében. Minket úgy hívnak, hogy Keszthelyi Rügyére, esetleg földrajzból, tehát jöjjenek máskor is, tavasszal, ősszel, télen, ugye mindig más-más arcát mutatja a Balaton, mindig más-más képét látja. Úgyhogy a következő vers is talán egy kis kedvet csinál, a bort reklámoztam, hogy most egy kis ponty vers következik, és balatoni sült keszeg Őrözki Mihály előadásában. Mondtam, hogy szeretek horgászni, néha halat is fogok. Ponty. A tó telt karcsú zömök élő lénye,
ha rászoktatod ízes eleségre, és rendszert adsz az önző mádiádnak, ők csapatostul nap-nap visszajárnak. A többivel már alig akadt dolgod, fölcsalizod az alamuszi horgod, behajítod a behetetett pontra, és rábízod a szerencséd a pontra. A vadászat a teli csönddel indul, a kapás jelző csattan, mint az íjhúr. Nincs esélye a buzgó lépte csaltnak, s lefékezed vadiramát a halnak. De éget, mint a napozót a hőség, hogy egy eleven préda a dicsőség. És jó is, rossz is, örülsz is, meg bosszant, a siker éltet, a bűn összeroppant, s a becsületeden megesett foltot az első kanál halászlével oldod. Szó esett a sült keszegről. Hát ugye a Balatonnak egyik kedvenc hala a sült keszeg, jól elkészítve, talán még jobb is, mint a fogas, vagy nem tudom. Én nagyon szeretem. Balatoni sült keszeg. Kicsit hajlítsd meg ívben a halat. Használt hüveg, s mutató ujjadat, az irdalt résbe úgy hincsd be a sót, mint szaporodó sorokba a szót. Tégy jócska lisztet mély tányérnyira, rá jókanálnyi piros paprika, reszelt fokhagyma több késhegynyivel, tulajdonképpen érd be ennyivel. Majd ebben fürdes minden darabot, szívd jó mélyre az összes illatot, s ha kész az izgó villahegyreted, a legsercenőbb forró zsírba vest, még úgy ízlik a piroszló falat, mint ropogósra sütött pillanat. Csak ennyi. Meg se fáradtál nagyon, s a tányérodon ott a Balaton. Köszönöm. Köszönjük szépen, és akkor a hangulatot folytatva szeretném megkérni ismét a trió zenekart, hogy az Osztogató című dalt játsszák el nekünk. A következő verset nagy kedvencünk, mint így a triónak, és nagyon-nagyon szeretjük ezt a verset. Nagyon egyszerű és frappáns mondani valója van, ugye mit is osztogathatna az ember fia, ha semmilyen nincsen. Ilyen egyszerű a refrén, ami kincsen, nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a világnak. Annak a világnak, és kérnénk a segítségüket, ha van kedvünk bekapcsolódni, bátran énekeljünk hangosan együtt. Ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a világnak, annak a világnak, ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen, Isten úgyse bánja, ember úgyse szánja, darabig maradnék, sokat is maradnék, dolgom végeztével, soha se elégszer, igaz szerelemért, békességeiért. Ennek a világnak, annak a világnak, mindent odaadnék, ingyen odaadnék. De ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen, ennek a világnak, annak a világnak, ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a világnak, annak a világnak. Ha
ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a világnak, annak a világnak, ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a világnak, annak a világnak. Na szóval eljött az idő, hogy énekeljünk egyet közösen. Csak a hölgyek. Egyelőre. Ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a világnak, annak a világnak. Ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a világnak, annak a... Hölgyeim, nagyon szépen köszönjük. Most akkor jöjjenek az urak. Viszont besegítünk, jó? Ami kincsem nincsen, hogyan adnám ingyen ennek a annak a ami kincsem nincsen. Köszönjük a költőnek is. És még annyit azért tudniuk kell, tudnotok kell, hogy nincs olyan felvidéki magyar diák, aki ezt a verset ne ismerné. Mindenkivel megtanítottuk már. Hölgyeim és uraim, végén a trió zenekar felvidékről hallották, látták őket. Zsabka Attila, Sipos Dávid és Vadkerti Imre. Ha már az est házigazdáját, ugye Böröcki Mihályról mondtam, róluk is hadd mondjak egy pár mondatot Zsabka Attiláról. Mindig is nagyon szerettem volna zenész lenni, de valahogy sokáig másfelé vitt az utam. Megtanultam sok mindent, amit nem használok. Elvégeztem a mezőgazdasági főiskolát, voltam tanár, földmérő, és a zene csak ezek mellett működött. Most tanulok zenét. Szeretném továbbadni azt, amit sikerül elsajátítani. A zene most már a megélhetésem. Mindig inkább a könnyű műfajhoz vonzottam. Volt egy törés az életemben, melyet követően újrakezdtem, és azt csinálom, amire vágytam. Sipos Dávid a következőket mondta. Én zenész családból származom. Szinte minden hangszeren játszottam már. Komolyabban 32 évesen kezdtem el foglalkozni a szaxofonnal. A zene olyan nagyon sokat jelent nekem. A családom után a legtöbbet. Jelenleg is nagyon sokfajta stílust játszom. Több előadóval vagyok körülvéve, ez mind egy újabb és nehezebb kihívás jelent. A fiúk az én főállásom, de nagyon sok projektben veszek részt. Csak úgy lehet megélni, ha több lábon áll az ember. És akkor Vadkerti Imre. A zene tölti be az életemet, ez a mindenem. Az általános iskola kötelező orosz dalocskái után Jókai Éva tanárnő a zongorára szívott és megénekeltetett. Ő szeretette meg velem a zenét. Az akkori Pionyírházban, amit ma szabadidőközpontnak neveznénk, alapítottuk meg az Alfa Rock nevű zenekart, és feldolgozásokat játszottunk. 1993-ban jött a színház szeretete is. Nagy ajándék nekem a Kormorán zenekar. 7 éve vagyok az énekese, nagyon szeretem a triónkat is. Nem vagyunk médiasztárok, de ez nem is baj. Vadkerti Imre. Megköszönöm én ott a zenéjüket, és az est
nem jöhetett volna létre Judit asszony nélkül, aki itt az első sorokban él, de ki szeretném megköszönni a munkáját. És ugye ő is a versekhez is hozzájárult múzsaként, hogy ikletet adott, hogy egy-egy sorhoz, vagy egy-egy vershez is. Ezek a versek ugye rövidebbek, hosszabbak. Nekem azok tetszenek, amelyek olyan rövidek, és mégis úgy megérintenek. Búcsúzásként a Betűfogó című verses kötetből hat köszönjek el négy sorral, mint egy haiku lenne. Ugye ezek olyan haikuknak a rövidségével, jellemzőivel próbálja meg Misi bemutatni nekünk a világot, és talán ezért is érintenek meg sokszor bennünket. Az élet sok apró papír, mit összefűz és teleír. És a végén még sincs pont, csupán nagy csönd egy kettős pont után. Köszönjük szépen, hogy eljöttek. Még folytatódik az est tovább. Közben Misi lenézek, hogy szeretnél-e valamit még mondani, vagy a zenekarnak átadhatom a lehetőséget, hogy zenéljenek. Annyit, hogyha valaki, nagy Isten, kíváncsi ezekre a könyvekre, itt az asztalon van pár darab. És most én átadnám a zenekarnak a szót, hogy játszanak kedvük szerint. Igen, ugye eddig 18 verses kötet jelent meg, látva az ötletet és az ikletet, hogy újabbak szülessenek. Igen, én ma a 18-at várom, bocsánat, azért mondtam, a 18-at előre futottam a gondolattal, 17 jelent meg, de reméljük hamarosan megjelenik a 18-dik, 10-ként Gyenesi ikletéssel, úgyhogy biztatok mindenkit, hogy támogassák Misit abba, hogy egy újabb verses kötet jelenet meg, mert ezekkel a támogatásoknak köszönhetően újabb verses kötetek fognak majd napvilágot látni, és akkor tényleg elcsendesedek én is, és akkor a trió együttes a színpadon. Most egy Kormorán dallal folytatnánk, de a története az én ismerettségemnek, Misivel. Igazából először Attilát ismertem meg, és mikor először meghallottam tőle az Osztogató című dalt, már nem emlékszem, hogy hol énekelte, talán egy karácsonyi műsorban Madarász Andris barátunkkal, kint azt hiszem a főtéren Újvárban, Érsekújvárban. Akkor utána megkérdeztem tőle, hogy ki írta ezt a dalszöveget? Azt mondja, ez egy vers, egy szombathelyi költő barátom írta, aki nem más, mint Böröcki Mihály. És a NATO perctől kezdve nagyon-nagyon vártam azt a pillanatot, hogy őt megismerjem. Majd ajándékul kaptam Jucit is, kedves párját, nem én, hanem ajándékul a barátságát. És amikor megismertem Misit, én a dalból is már éreztem, és tudtam, hogy óriási szíve van, és azért is választottam ezt a dalt most, hogy ezzel folytatjuk, ezzel a dallal. Ki szívét osztja szét. És tengereken túl, írtik nagy szavát.
meséli valamikor egy lázas éjszakát, ami volt, s ami ér, az minden, ami ér. Szava lesz a megbocsátás, szava a szenvedély. És szívét osztja szél, ő lesz a remény. És szívét osztja szél, az élet csak övé. És szívét osztja szél, követik merre jár. Hegyeken és tengereken túl értik majd szabát. Az vég, ki sose fél, ki a szíve melegét. Összenültük itt karjába, mit nem tépen senki szél. Öröszki Mihály! Egyébként az biztos, aki ismeri, ő tudja, hogy mekkora szíve van. Most ismét egy Böröcki Mihály vers. Nagyon szép és mély mondani valóval. A címe Én utam. Ismernek a legyek, őrzője vagyok már a bűnnek, így azt sem tudom, hova tűntek a gyerekkori verebek. Zsapka Attila. És Böröcki Mihály. Köszönjük szépen.
És akkor ismét egy Böröcki Mihály vers következik. A következő vers a hazaszeretetről szól. Nagyon érdekesen közelíti meg a költő egy madár szemszögéből. Hát szóljon a dal, a vers. Köröm szakadtáig. Varjú vészek fönn a pár, mondta Isten is talán, s míg a varjú földel áll, őrzi kóró otthonát. Dél tavasz jön nyár delen, az a fészek neki kell, mindig hozzá alakít, pár veszőnyi valamit. Dél tavasz jön nyár delen, az a fészek neki kell. Varjú fészek fönn a pár, mondta Isten is talán, s míg a varjú föllel áll, őrzi kóró otthonát. Dél tavasz jön nyár delen, az a fészek neki kell, mindig hozzá igazít, pár veszőnyi valamit. Dél tavasz jön nyár delen, az a fészek neki kell. Ahogy féltik és csoda, nem is adja el soha, ebből tudom igazán, varjú fészek a hazán, varjú fészek a hazán. Köszönjük szépen! A következő Böröcki Mihály költemény címe Búvócska. Keresem, mint egy menhelyet, hová bújtattad lelkemet, alul se fönt, se kint, se bent, de mindenhonnan megteremt, valahol ott lehet talán. Kezet terített asztalán, kenyér a bor meg az, ami akkor a csönd, hogy hallani. Keresem, mint egy menhelyet, hová bújtattad lelkemet, alul se fönt, se kint, se bent. Teremt. Valahol ott lehet talán, kezet terített asztalán, kenyér a bor meg az, ami akkor a csönd, hogy hallani. Keresem, mint egy menhelyet, hová bújtattad lelkemet, alul se fönt, se kint, se bent, de mindenhonnan megterem, valahol ott lehet talán. Kezét terített asztalán, kenyér a bor meg az, ami akkor a csönd, hogy hallani.
se fönt, se kint, se bent, de mindenhonnan megteremt, valahol ott lehet talán. Kezet terített asztalán, kenyér a bor meg az, ami akkor a csönd, hogy hallani, keresem, mint egy menhelyet. Hová bújtottad lelkemet? Köszönöm szépen! Most akkor jön egy vadonatúj dal a készülő albumomról. Szabó Leszli írja az albumot, és most ebből hoztunk egy dalt. A barátokról szól, nagyon-nagyon laza dal. Kéne majd egy pici ritmus, jó? Mert dobost már nem fér be a buszba. Jó? Mert mondd, hogy az élet súlya kicsit megnő értele. Igen, tudom, mással is akad ilyen. Van, amikor valami úgy nyomja a lelkemet, s elmulasztani tudom, hogy másképp nem. Néhány jó akkordom a gitár húrjaim, úgy egyetértünk, barátaim. Mert van, hogy a csend is hangos, és nem kell semmi más nekem, csak hogy végre zene legyen. És ha együtt is lehetünk összbe, már nincs ilyen semmiben. Ó, igen, csak sokáig így legyen. Van, amikor valami úgy nyomja a lelkemet, s elmulasztani tudom, hogy másképp nem lehet. Néhány jó akkorda a gitár úrjaim, ugye egyetértünk, barátaim. Barátaim.
szépen. Nos, hát akkor jön egy nagyon-nagyon szép Zorán dal. A dal címe Apám hitte, ezt mindig eljátszok minden egyes koncertünkön. És erre jól tudunk közösen énekelni. Ja, és köszönjük a ritmust. Igazát, s úgy hiszem, ez így volt jó. Azt hiszem, ez így volt jó. Apám elhitte hírmondók szaván, apám elhitte Chaplin bánatán. Apám hitte a folyók irányán, s úgy hiszem, ez így volt szép. Apám hitte a bölcsességeket, apám hitte a hőstetteket, s úgy hiszem, ez így volt jó. Azt hiszem, ez így volt. A folyóban, s a hídban, én
most jöjjenek a férfiak. És József, nyugodjon békében. Elkátyáztam a gyenge szívem, suhogass le a szoknyát hajnal, pálinkát lehelek rá szeliden, meghágylak nehezen halkan. Jöjj Oroszország, vodka virág, nevet nékem a véred, pincefehérek a volgai fák, tejszínű szűz ez az ének. Lebukik fejem és úgy szokogok, halovárjul bennem a bánat, meredik körülöttem az ősi dobot, szaladok hajnal utánad. Ez a csontufogás, ez a hantirege, hitemet hirdeti híven. Katatom bárván légy fekete, hiszen elkártyáztam a szívem. Lebukik fejem és úgy szokogok, haloványul bennem a bánat. Az ősi dobot, szaladok hajnal utána. Ez a csontufogás, ez a hangpirege, hitemet hirdeti híven. Katatom bálán légy fekete, hiszen elkártyáztam a szívem. Lebukik fejem és
és úgy szokogok, halományul bennem a bánat. Meredik körülöttem az ősi doba, szaladok hajnal utána. Ez a csontfogás, ez a hangüvege, hitemet hirdeti híve. Katakombán vár légfekete, hiszen elkártyáztam a szívem. Lebukik fejem és úgy szokogok, halományul bennem a bánat. Ősi doba, szaladok hajnal utána. Ez a csontfogás, ez a hangkirege, hittemet hirdeti híven. Hatalombán vár légfekete, hiszen elkártyáztam a szívem. Köszönjük szépen. Nagyon-nagyon szépen köszönjük is. Mindig az én tisztem az, és a legrosszabbat mindig elmondani, hogy lassan a műsorunk végéhez közeledünk, de lenne itt még egy dal. Hát nagyon-nagyon szépen. Először is azt köszönjük, hogy mi itt lehetünk. Itt lehettünk. És köszönjük, hogy ennyien eljöttek. Kedves Misi, a Jóisten éltessen benneteket nagyon-nagyon sokáig. Sok szép verset ír még nekünk, erre kérünk. Jó erőt, egészséget! Isten legyen mindenkivel! Nagy László, adjon az Isten! Adjon az Isten szerencsét, szerelmet forró kemencét, üres vékámba gabonát, árva kezembe parolát. Lámpámba lángot ne kelljen, korán az ágyra bevernem. Kérdésre választ ő küldön, hogy hitem széllyel ne dűljön. Adjon az Isten fényeket, temetők helyett életet. Nekem a kérés nagy szégyen, adjon úgy is, ha nem kérem. Lámpámba lángom, ne kelljen, korán az ágyra evernem. Kérdésre választ ő küldjön, hogy hitem széllyel ne dűljön. Adjon az Isten fényeket, temetők helyett életet. Nekem a kérés nagy szégyen, adjon úgy is, ha nem kérem. Nekem a kérés nagy szégyen, adjon úgy is, ha nem kérem. Nagyon szépen köszönjük Zsabka Attila, Sipos Dávid és Vadkert Imre és Gyenes Diás. Köszönjük szépen, további szép estét mindenkinek, és hát remélem, hogy mi hamarabb találkozunk. Kell még egy szó? Szerintem kell még egy szó, mielőtt elengedjük a Felvidék hangjait. Ugye? Tehát a trió együttes, Sipos Dávid, Vadkert Imre, Zsabka Attila, a Felvidék hangja, és akkor kell még egy szó, mielőtt elmehetnének Gyenes Diásról. Hát akkor a cím már megvan. Thank you.
kell még egy szó, mielőtt mennék, kell még egy ölelés, ami végig elkísér. Az úton majd néha gondolj reál, ez a föld a tiéd, s ha elmész, visszavár. Nézd rám, és lásd, csillagokra lépsz. Nézd rám, tova tűnt a régi szenvedés, hol a fák az égig érnek, ott megérint a fény. Tudod jól, hogy hova mész, de végül az a tész. Száj, száj, sólyom szárnyát, három megyen túl. Száj, száj, ott várok rád, ahol véget ér az út. Úgy kell, hogy te is értsd, nem éltél hiába. Az a hely, ahol él, világnak világa, az égig érő fának, ha nem nő újra ága, úgy él, hogy te legyél világnak virága. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt lettünk. Isten áldjon mindenkit! Egy naptapsot kérnék a költő barátunknak, Vöröcki Mihálynak. Nagyon köszönöm, barátaim! Mi köszönjük! Nézd rá, s ne igény. Nézd rá, sose félj, ha nincsen, ahol én. Indulj hazafelé. Köszönjük szépen! Köszönjük szépen a trió zenekarnak, hogy eljöttek hozzánk a Felvidékről, és megajándékoztak bennünket ezzel a szép estével. Sipos Dávid, Vadkert Imre, Zsapka Attila, Zsapka Virág és Zsapka Zsófia itt előülnek. Köszönöm szépen a lehetőséget Böröcki Mihály barátomnak, hogy bennünk egy NSD-ást választott, hogy itt mutathattuk be a Tóringató és verses kötetét. Köszönöm Kis Juditnak, hogy segített létrehozni. Mindent megszervezett. És nagy tisztelettel mutatom be önöknek a Balaton szerelmesét, Szalóki Jenőt, Jenes Diás első polgármesterét, aki ennek a verses kötetnek az előszavát írta. Köszönöm, hogy eljöttek. Biztos vagyok benne, hogy jól érezték magukat ebből a hangulatból.
Ahogy a verses kötet bemutatása közben mondtam, kóstolják meg borainkat, halainkat, érezzék jól magukat, és ha jól érezték magukat, jöjjenek vissza máskor is mindig hozzánk. Szeretettel látjuk Önöket, jó Isten vigyázzon Önökre. Viszontlátásra, köszönöm még egyszer, hogy eljöttek.